A Szent Gellért Katolikus Általános Iskola és Óvoda Hevesen és Boconádon felépült új iskola és óvoda épületének érseki megáldását tartották február 5-én. Az ünnep szentmisével vette kezdetét a hevesi belvárosi templomban, ahol a diákok, szülők és pedagógusok mellett a társadalmi élet vezetői is megjelentek. A szertartás után az ünneplők átvonultak az iskola épületébe, amely a felújítást követően többek között új termekkel, konyhával, akadálymentes mosdókkal és terasszal gazdagodott, de történt komplett tetőcsere is, valamint a villamos és fűtésrendszer is korszerűsödött. Az ünnepélyes szalagátvágás után Ternyák Csaba egri érsek megáldotta a megújult falakat. A program ezután a tornateremben folytatódott, a diákok által előadott műsorszámokkal, illetve köszöntő beszédekkel. Bódor Istvánné igazgató az elmúlt 10 év főbb mérföldköveire emlékezett vissza, az egyházi fenntartásba kerüléstől a tagintézmények csatlakozásáig, majd köszönetét fejezte ki az egri főegyházmegye támogatásáért. Az eltelt 10 év folyamatos fejlesztése, megújulása mindenki számára egyértelmű, látható nyomokat hagyott. De közben észrevétlenül megtörtént az a csoda is, hogy nem csak a név, a külcsín, a formaság változott, hanem egyre inkább, egyre nagyobb hangsúllyal hatja át a hit az iskolánkat. Megéljük, megtapasztaljuk a Jóisten szeretetét. Szabó Zsolt, a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, az elmúlt 10 év nevelői munkája tükröződik a kedves és vidám arcokon. Hangsúlyozta, hosszú távra építeni csak akkor van értelme, ha azt szívből, lélekből tesszük. Számunkra a jövőbe vetett hit a gyermekekben van, mondta a politikus. Csak azt tudja, hogy meddig mentünk, aki azt látta, hogy honnan indultunk el. Jókai ezen gondolatával kezdte köszöntőjét Ternyák Csaba érsek. A főpásztor emlékeztetett, 10 éve még, amikor az egyház fenntartásába került az intézmény, minden érintettnek egyfajta izgalom volt a szívében. Ma már ez az izgalom viszont átváltozott hálaadássá, örömmé mutatott rá. Hálásak vagyunk az Úristennek, hogy adott nekünk bátorságot, amikor bátorságra volt szükség, adott nekünk kitartást, amikor kitartásra volt szükség, reményt, amikor reményre volt, és hitet megerősítette bennünk, amikor azzalra volt szükség. Én egész röviden csak azt kívánom, hogy ez mindez a jó tulajdonság maradjon meg bennünk, éljen bennünk továbbra is, és hogy ennek az iskolának a munkáját, illetve annak a gyümölcseit az egész város, az egész ország, az egyház mindenki javára, és elsősorban persze a családok javára, hogy a szülők boldogok legyenek, hogy milyen jó, hogy ilyen iskolába járnak a gyerekeik, ahol jó nevelést kapnak, ahol hitet kapnak, ahol gazdagítják a családoknak az életét. Boconádon a hevesihez hasonló volt az ünnepség forgatókönyve. Az ovisok, ovónénik és szülők elsőként szentmisén adtak hálát az újonnan felépült, korszerű létesítményért, majd az óvoda előtti szalagátvágás és a falak megáldása következett. A gyermekek ezután énekekkel köszöntötték a vendégeket. Az ünnepségen Kis István polgármester a település ékességének nevezte az új óvodát. Úgy fogalmazott, az új épület azt az üzenetet hordozza, hogy Boconádnak nem csak múltja, de jelene és jövője is van. Versler Sándor plébániai kormányzó örömét fejezte ki, hogy az előző óvodahelyiséghez képest egy modern, szép és tágas épületben fejlődhetnek a gyermekek. Bízom abban, hogy nem csak az épület lett új, hanem a lelkünk is folyamatosan megújul. Egyre közelebb jutunk a Jóistenhez, azáltal, hogy megpróbálunk úgy élni, hogy Jézus valóban a mi barátunk, aki soha nem hagy cserben bennünket. A 490 millió forintból megvalósult beruházás a Magyar Katolikus Egyház országos óvodafejlesztési programjának a része. Az intézmény 42 gyermekkel kezdte meg a működését idén januárban.